A műsort a Samsung Galaxy támogatja. Mindenképp volt egy olyan időszakom a Vivánál, amikor nagyon szét voltam csúszva. Anorexiás voltam, nem ettem, mindenféle gyógyszereket szedtem, szorongásoldókat, antidepresszánsokat. Bencével úgy indult a kapcsolatunk, valószínűleg ő erre egyébként nem emlékszik, de hogy nekünk, tehát hogy volt egy ilyen kezdeményezés, a Viva sajtósa volt az én sajtósom is, és hogy na akkor csináljunk valami hírt, valakivel hozzuk össze a fruzsit kamuból. Például az MTV-t emlegettük az előbb, hogy az IMA milyen elképesztően bátran kiállt az LMBTQ közösség mellett idén, és hogy ez ugyanaz a tévécsatorna gyakorlatilag, ami annó 2003-ban azt mondta nekem, hogy olyan soha nem lesz, hogy te coming out-ot. Mondjuk a Kristóf Kazasztánba megy tankolni. Ukrán lóhormona lenne azonnal szükségem, van-e önöknél ilyen? Hát az csak a tatabányai központunkban van. Margit, itt a lábgombás, gyere egy kicsit, nincs nála a számla! Minden egyes szavad belém issza magát, tőled énekli az ember így a dalát, tekinteteddel ölni tudnám, mégsem teszed. Na szevasztok gyerekek, köszöntünk mindenkit sok szeretettel, ez itt az Istenes! Hol a zene? Hol a zene? Tánc, Fruzsi, és... Oh, hey! Na, szevasztok, örülök, hogy itt vagytok, és örülök, hogy ti vagytok. Na, hogy örülök, hogy itt vagytok, Kovácsovics Fruzsi! Hey! Fluor Tomi! Hey! És Steiner Kristóf! Örülök, hogy ez a csapat jött össze. Kristóffal találkoztunk a héten egy könyvbemutatón, és akkor jött az ötlet, hogy úristen, te itthon vagy Magyarországon, mindenféleképpen be kell jönnöd, és hát igen. És figyelgettem már egy ideje ezt a műsort, és gondolkodtam, hogy vajon mikor hív majd meg a Bence. Ne, tényleg? Biztos már nem szeret. Ne! Vagy engem azt érdekel, hogy mit keresett a Bence egy könyvbemutatón. De tényleg? Teljesen összeférhetett. Igen. Nagyon okos, és hihetetlenül intelligens volt. Szerintem a Kisvakon, de nagyvárosban volt. Igazából a gyereke akart egy könyvet. Nem, nagyon jó volt látni a Bencét ilyen szerepkörben. Hogy dobálja le magáról ezeket a sztereotípiákat, hogy kizárólag... Mennyire amatőr vagy, hogy bekapcsolva hagyod a telefonodat. Le van halkítva. Igen, szóval? Szóval klímaváltozásról, meg... bolygóvédelemről, természetesen folyékonyan németül, rendkívül büszke volt. Mert a Dirk Rossmannal készítettem interjút, tehát ő volt itt, az ő könyvét mutattuk be. Ja, igen, láttam az Instagramon. És akkor vele én csináltam az interjút, igen, németül. Semmi, mindegy. Semmi extra. Sima keddi nap volt. Nagyon sok kommentet küldtetek múlt héten is nekünk, ugye kakabögréért cserébe. És de figyelj, Bence, mikor akarod postázni? Csak kérdezem, mert rögtön egybe fogunk most már elpostázni. Már engem nyoggatnak. Ja, tényleg, valaki írt nekem. Már rám írnak a kakabögre nyertesei, hogy mikor lesz postázva, hogy hello. Kipostázzuk mindenkinek, aki már nyert, ez a lényeg, és most is választottunk egyet, mert múlt héten mondtuk, hogy mondjatok nekünk olyan challenge-et, amit meg tudunk csinálni, és írta valaki, hogy nekünk életet kéne cserélnünk egy napra, tehát hogy neked és nekem, és ezt mi be fogjuk vállalni, azt beszéltük a Tomival, mert szerintem ez elképesztően vicces lenne, igen, hogy mondjuk a Tomi végigcsinálná az én életemet egy napig. Most csak szegény hogy... Adél. Hát tényleg szegény Adél, igen. De tényleg, most gondolj bele, hogy... Tényleg, gondolj bele, reggel 6:30-kor, amikor, tehát hogy épp, hogy hazaérsz, ezt újra a fejemen a gyerek. Már ott van a gyerek, érted? Tehát, hogy... Épp, hogy még a Nesztelen néniket fotóztad, de Nátán már ugrálni fog a fejemen. Igen, de tényleg benne vagy? Hogy megcsináljuk? Benne vagyok, figyelj, csináljuk. A következő hetekben ezt forgassuk le, és akkor valamelyik adásba vetesszük. De tényleg reelbe, akkor tényleg full reelbe meg kell csinálni, át kell jönnöd, el kell vinned őket oviba, pelenkáznod kell. Figyelj, neked meg be kell... Csak a gyerekeim éljék túl. El kell menned koncertezni, ünnepeltetni magadat. Igen. Jacuzziznod kell. Street-tease-be kell menned.
Tudod, mi érdekelne? Hogy te hogy képzeled a Tominak az életét? Tehát hogy képzeled a Tominak egy napját? Az a baj, hogy a fele nem szalonképes. Na, de te tényleg. Hát, hogy így... Jó, figyelj, vegyük azt a lapot. Eve, hánykor kell szerintem? Igen, szerintem a Tomi nem egy koránkelő típus. Tehát, hogy na hát. Vegyük azt, hogy mondjuk fel kell olyan délután egykor. Egyébként az nem rossz, mert azt szoktam mondani, hogy egy körül kell, egy nem? Körül? Egy körül. Akkor lezuhanyzik, iszik mondjuk egy kávét. Egy kis vodkával. Igen, eddig minden stimmel. Igen. Kivéve a kávét. Aztán rájön, hogy teljesen üres. Bocsánat, a hűtő. Bocsánat, Fruzsi, nálad tudom, hogy kicsit egyértelműen kell fogalmazni. Nem gondoltam, hogy ennyire részletesen végigmondod a napját. De engem mindig csak a felkelésnél tartunk. Tudod? Na jó, a hűtő. Igen, észreveszi, hogy üres a hűtő. Igen. És kellene étel. És rendelek. Igen. Aztán ezt megeszi, kicsit visszafekszik aludni. Igen, picit, igen. De úgy csak, hogy éppen, hogy egy picit megcsipi még a lányat. Igen. Igen, és akkor már pikpak ott van, amikor az este 6-7 körül, igen. És akkor utána így neki indul az éjszakának. És akkor ahogy esik, úgy puffan. Nem éjszakázom másokat. Nem. Nem, hajnalozol. De hogy képzeld a Kristófnak az életét? Kristófnak azért nagyon... menő élete van. Jó, hát a Kristófnak élete... Én imádom, hogy a Kristófék élnek. Most kinélek, hogy Isten a Kristófnak, de jó élete. Na, akkor azt mondja most, hogy Tomi. Imádom, én annyira irigyelem mindig a Kristófot, komolyan az, de elve az, én elmondom, az hogy... ő életfelfogását, ahogy hozzáll a dolgokhoz. De hogyha már ittettünk az én életemet például, hogy képzeljétek el, mert szerintem ti nem igazán ismertek engem. Hogy nekem olyan milyen lehet az élete. Én úgy képzelem el az életedet, hogy felkelsz 6 óra 45-kor, még a könyv még le van rakva melléd, amit olvastál előző nap. Igen. És elindulsz az óvodába. Igen. A gyerekekkel foglalkozni. És ez miért mondod ilyen, a gyerekekkel foglalkozni? Mi ez a hangsúly? Azért, hogy közben alszik. De tényleg, hogy ilyen, hogy... Elindulsz a gyerekekkel foglalkozni. Ilyen még volt, tegnap szintízbár volt, hello. Na, nem tényleg, tehát, hogy ilyen... Nem lehet valami másnapra tenni ezt a gyerekekkel. Kicsit ilyen pervers hangon mondja a napodat. Igen, és akkor délután még furuljázol egy kicsit, meg zongorázol egyet. Mert látom, hogy... Látom, hogy... Dallas főcindalás, furuházol. Furuházol, zongorázol, és írsz egy verset. Ugye hazamész, és azt mondja, hogy megihletődtél az óvodában, és akkor kipróbált. Próbálsz összerakni egy dal, eszedbe jut egy jó harmónia, mit lehetne berakni a következő dalba. És a szomszédok már szólnak, hogy Fruzsi, tedd már le azt a rohadt furuját! Igen, te teljesen tökéletesen pont jól eltaláltátok, akkor mégiscsak nyitott könyv előttetek az életen. De tényleg hasonló? Persze, igen, gyakran hazamegyek furuljáznak. Én úgy képzelem, hogy szoktál csinálni ilyen kézműves dolgokat valamit. OnlyFans. Na, azt képzeld, azt nem. Tényleg. Ne. Egy dolgot kértem kint, egy dolgot. Kérlek benneteket, ne tereljük ilyen perverz irányba. Én mondtam, hogy tőle kell kérned, mi nem tereljük. Szóval képzeld, hogy minden ilyen kézműves dolgokban rettentően béna vagyok. Nagyon durván, nagyon-nagyon-nagyon. Tamás! Tényleg, hogy képzeljük, hogy a fúrja, hogy te végig kis agyaktálat készítettem. Igen, gondoltam, hogy dekopálj. Igen, de... Tényleg. Igen, így üldögélsz, így nézed a csillagforma, és a kockát akarod berakni, de még gondolkodsz, hogy legyen meg. Hogy a jó. Ne engedjük el. Igen, így szokott lenni pontosan. Egy az egyben. Képzeljétek el, nem tudom, ki tudja azt, hogy az én első vivás műsoromat a Kristóf szerkesztette, képzeljétek el. Tehát a Premier pláne volt az én első műsorom 2008-ban, és a Kristóf volt a szerkesztőm. Én tudom. És hát, igen, persze, igen, hát igen. Akkor... De már 2000... Ja, hát jó, te nyilván tudod, igen, persze. Tudod, én akkor tudod, ismertük egymást. Egyébként végezzek magam, hogy honnan vagy ennyire ismerős. Most esik le, basszus. Ja, de egyébként nekem is vivás élményeimből az első az a Kristóffal van, 2006, vagy 2005,
Viva Interaktív. Ifjú, új felfedezetként lehetőséget kapott. És zseniális volt. Bementem az Interaktívba, Kristóf, és betelefonált az SP. Igen. Betelefonált az SP, hogy hello, Speedy vagyok, mikor lesz koncert? És tényleg nagyon, nagyon kis magas hangja volt. És zseniális volt, hogy az SP betelefonál, mint rajongó, miközben ott ülünk, és emlékszem, hogy én bementem, mint rapper, és megkérdezted, hogy amúgy szeretem a Madonnát. Ne. Standard kérdés. Igen. Kristóf rajong Madonnáért. Ez a mércéje, hogyha azt mondod, hogy nem, akkor köszönjük szépen, következő igen. És ott úgy ültem, hogy Madonna. Ki? Most így. Nem tudom. Én arra emlékszem, amikor elvittelek a Palatinus strandra, hogy ugorj le a medence. Arról a 6 méteres cucról. Szerintem több is volt az, mint 6 méter. A legmagasabbra felküldtem. És ő simán leugrott. Igen. Megcsinált ezeket. Ja, persze, az egy mindent megcsinált. Hallod, de arra emlékszel, egyszer, de be is másztunk éjszaka, nem? Vagy ez nem a Palatinus volt? Valamelyikbe bemásztunk, egyszer és bemásztunk kergetett oda minket az őr, és ilyen. És egyszer csak megjelent ilyen lámpa. Ilyen lámpa. Tényleg fürödtünk, ott ugráltunk. Én befele menet, nem tudtam bemászni a kerítésen, de mikor kergetett az őr, úgy átugrottam. Igen, Tomit raktam be, és mikor szaladtunk, hogy dobáltuk ki a cuccaink. Gyorsan! Szaladt utánunk az őr. Úristen, még egy csináltunk abban az őr. Azért ott azért sok mindent megúsztunk, legyünk őszinték egyrészt. Ha majd a karma az intézkedni fog, még higgyétek. De azért az jó időszak volt. Én nagyon szerettem azt az időszakot. Jó, de egyébként hülyeséget csináltunk. Nem, az zseniális volt az egész. Én a mai napig annyi embertől hallom azt, hogy milyen meghatározó korszaka volt az életének. De hogy ott nagyon sok szűrő volt, és egyébként most nem látni az új generációba ezt. Ez pont ez hiányzik szerintem, hogy tudod, ez, hogy kicsit kitanítva legyen, kicsit úgy végigmenni ezzel. Igen. Meg az annyira, nem tudom, olyan gondtalan volt az egész, olyan jó hangulata volt, olyan jó társaság volt, mint a stáb is, akik dolgoztak ott a Vivában, akik a mai napig a barátaink, ugye. Igen. Szóval, hogy az nagyon szuper megálló kis közösség forgatás volt. Megálló forgatásunkban lementünk, egész nap úton voltunk, beültünk közösen a stáb buszba. És álltunk a Burger King előtt, és 3000 ember ott van Debrecen, és igen. Ilyen biztonsági örök menekítettek ki minket, ordibált a tömeg, tehát nagyon jó élmények voltak. Nem hiszem, hogy elmentünk egyszer egy megálló forgatás, és ótvarosak lehetünk ott. Ne! Micsoda? Mi, hogy ott? Mi most tényleg ezért jöttél? Hogy ezt a tényleg annyi történetet volt, ezt muszáj volt elmesélni. De várjál, hogy... Egyre emlékszem. De az... Szóval, mit mond neked a Viva? Nekem azt, hogy te ótvaros lettél egy megálló forgatáson. Az mit jelent? Az ótvar az egy ilyen kis élősködő, semmi extra. Tehát, hogy úgy néz ki, kb. Mint egy kb. Három napig keneget, tehát mondjuk az orrom van, és akkor utána elmúlik. Tehát ez nem egy ilyen veszélyes hasonló, dolog. Hasonló, mint amit te kenegesz, csak az nem ott van, hanem inkább az orrom. Azt is kenegetni kell, ennyi. Nem egy Club Rotation forgatáson történt? Nem, ez Isten. Az ami ma már nem lehetne televízión, semmelyik televízió. Soha nem szabadott volna megtörténnie. A Szexi vagy nem volt egy hasonlóan megkérdőjelezendő műsor, tehát hogy az, hogy emberek felvonulnak a színpadon, mondjuk 14-17 éves fiatalok, és ülnek előttük egy úgynevezett zsűri, aki eldönti, hogy ők most szexik vagy sem. Hát amúgy az most nem annyira. Tehát önmagában az, hogy mondhatjuk-e, nem mondhatjuk egy 14 évesre, hogy szexi, valamint az, hogy az egész egy tulajdonképpen egy ilyen nyilvános megaláztatáson alapult az egész az műsor. És minél jobban alázta a zsűri a színpadon szereplő szexi vagy nem részvevőt, annál inkább kacagott a közönség, tapsoltunk. Ki találhatta ki ezt a tematikát? Zola. A Zola volt, én is úgy hallottam. Vagy ez ilyen külföldre ő volt ilyen átvett akkoriban. Nem, Zola. Szerintem ez egy magyar pattern volt. Viva nem is akartad, de Zola erről tette. Igen. Jogi lépéseket fontolgatott. Igen, emlékszem, hogy köztetek azért a Zolával volt egy ilyen versengés, nem? Igen. Hát akkoriban szerintem volt. Versengés, a
szerintem nem volt. Tehát, hogy azért a Bence meg az Zola nagyon nem egy kategória volt soha. Én arra emlékszem, amikor te elkezdtél valamit zenélni, és akkor a Zola teljesen kikészült, hogy de hát ő az a műsorvezető, igen, aki zenész, és hogy most akkor az ő imázsát le fogod rombolni. Igen. Hát azért az is, hogy lássuk be, hogy az is egy kicsit komoly helyzet volt, hogy mindannyiunknak olyan szinten kialakították a karakterét eleinte. Tehát nyilván ettől később egy kicsit tudtunk távolodni és önmagunk lenni, de eleinte írtak rólunk a 5 sort, te vagy ez a fajta műsorvezető, és akkor a Kisó, a sportos és intellektuális, az Ada a kislányos és szexi és egy picit olyan hebehúrgya. Én ez a... Az volt beleírva a leírásomba, hogy buddhista családban nevelkedett hippi, aki szereti a Pokémon kártyákat. Ne. De egyébként azt muszáj hozzátennem, most így mókázunk ezen, hogy milyen volt a szexi vagy nem, meg hogy mik történtek a Club Rotation-ben, de nagyon fontos szerintem, hogy mindannyian elmondjuk, hogy ezzel semmilyen szinten nem tudunk azonosulni, és hogy furcsa belegondolni abba, hogy szerkesztők, voltak olyan szerkesztők annó, akik még úgy érezték, hogy ez belefér. Nyilván egy ember megalázása sehova nem fér bele. Szerintem ez nagyon jó, hogy ma már ezekről tényleg szó van, és ha már beszélünk ilyesmiről, akkor az is, hogy ahogy az ember bekerül egy tévéhez, és akkor úgy érzi, hogy mi mindent meg kell tennie azért, hogy ott el legyen fogadva, hogy értékelve legyen, és hogy mennyire sokan belecsúsznak abba, hogy teljesen messze kerülnek saját maguktól, és végül egy kiüresedett emberként ébrednek fel, aki egy eszköze lett a televíziónak, és azt gondolták, hogy a televízió az ő álmaikat fogja teljesíteni, majd végül ezek az álmok ripityára törnek, és utána ember legyen a talpán, aki feláll ebből. Úgyhogy... De hogy veled ez történt? Én azért rendél erősebb vagyok szerencsére, de... Nyilván nem máról beszélek, hanem hogy persze, mondjuk, amikor rájöttél is erre a Viva vonalra, és... Az mindenképpen, tehát mindenképp volt egy olyan időszakom a Vivánál, amikor nagyon szét voltam csúszva, és volt olyan, emlékszem, hogy volt egy Teleton forgatás, ez nem is forgatás, hanem élőadás volt. Karácsonyi adománygyűjtő adás. Amikor én annyira ki voltam készülve, hogy a sminkszobában aludtam át az éjszakát, mert egyszerűen akkor minden bajom volt. Anorexiás voltam, nem ettem, mindenféle gyógyszereket szedtem, szorongásoldókat, antidepresszánsokat, és... De miért? Miért volt ennyire ki? Nyilván ezt nem lehet, nem nyomhatom rá az egészet a tévézésre, mert eleve én abban hiszek, hogy amúgy is a mi felelősségünk, hogy mit hozunk ki egy helyzetből, de azért... Sajnos a szerkesztők között is voltak, és a mai napig ez nem csak tévézésre igaz, hanem bármilyen munkahelyi közegre, hogy van, aki annyira szeret visszaélni a hatalmával, hogy egy olyan szerkesztő vagy egy olyan főnök, aki élvezi azt, hogy félsz tőle, hogy rettegésben tart, hogy gyomorgörcsel menj dolgozni, és ez is nagyon megviselt. Meg azt hiszem, hogy egyszerűen az, ami valószínűleg téged is nagyon sok évig, hogy ugye azért bármennyire csodálatos lehetőség, de gyakran olyan szöveget olvastunk, amit más ír meg, egy olyan ruhába, amit más adott ránk, egy olyan közegben, ami valójában másnak csinál pénzt is, még csak nem is nekünk. De hozzá kell tennem megint csak, hogy ez is nagyon sokat változott szerintem. Tehát ma már egy olyan szintű autentikus létezés van az ilyen céges berkekben is, hogy például az MTV-t emlegettük az előbb, hogy az EMA milyen elképesztően bátran kiállt az LMBTQ közösség mellett idén, és hogy ez ugyanaz a tévécsatorna gyakorlatilag, ami annó 2003-ban azt mondta nekem, hogy
olyan soha nem lesz, hogy te coming out arsz, hogy olyan soha nem lesz, hogy egy címlapon ott lesz, hogy te de is ez, a párod boldogok ja, vagytok együtt. Te ezt ki akartad már mondani, és nem engedtél? Nekem nagyon kellemetlen volt, hogy az újságíróknak gyakorlatilag hazudnom kellett állandóan, mert ugye mindenki megkérdezi, hogy és barátnő, és mindig, hát most pont nincs. Úgyhogy... Ilyenkor szokták azt mondani, a párom. Igen, igen, de akkor én abban a helyzetben eljutottam arra a pontra, hogy egyszerűen nem akartam ködösíteni meg, és aztán persze beültünk egy meetingre, mondták, hogy kizárt dolog, és ez egy kicsit ilyen gerilla akció volt nálam amúgy ez a coming out, mert hogy mivel tudtam, hogy a csatorna nem meri, meg nem akarja meglépni, és volt egy ismerősöm, aki egy napilapnál dolgozott, és ő állandóan kérdezgette, hogy nem akarom-e esetleg címlapon ezt a sztorit, és mindig mondtam, hogy nem, bajba kerülünk miatt. Aztán volt egy pont, amikor azt éreztem, hogy ha tényleg soha nem fogja bevállalni ezt a csatorna, akkor nincs más választás, és nem azért, hogy én címlapon legyek, hanem elsősorban azért, hogy szabad legyél, beszéljünk erről. Hogy én szabad legyek, meg igen. Millió más olyan ember, igen. Aki ezzel az egésszel küzd. És most... De be is, hogy derült ki? Hogy akkor lekaptak titeket, így volt egy paparazzi, vagy valami? Megneszelték az újságíró? Egy kis nevelhallgatását kéne informáltan iratkozott. Egy közeli barát? És aztán másnap természetesen óriás botrány, lejött címlapon, behívtak reggel a marketing PR osztályra, és nagyon lecsesztek, és én megmondtam, hogy nem tudom, hogy történhetett. Úristen, a reggeli hívásokat annyira nem szerettem, mikor abban az időben bulisztam, és reggel csörgött a telefonom. Te bulisztál, és akkor tudod, mondjuk a Viva sajtósa. Aha. Úristen, nem mertem felvenni. Nagyon ijesztő. Emlékszem, amikor a komment után például volt egy amikor bunyóztam egyet? És akkor én emlékszem ezekre. Komet után. Túl jól emlékszem. Komet után. Igen. A fúzsiba belekötöttek. Évig perelte diszeltünde. Komet. És akkor ott reggel emlékszem, ott tudtam, hogy ott ad gáz van reggel, nagyon korán még azt sem tudtam, hogy ők csörög a telefonom, úristen. Hát de figyelj, de kézzétek el, ami Bencével úgy indult a kapcsolatunk, valószínűleg ő erre egyébként nem emlékszik, de hogy nekünk, tehát hogy volt egy ilyen kezdeményezés, a Viva sajtósa volt az én sajtósom is, és hogy na akkor csináljunk valami hírt, valakivel hozzuk össze a fruzsit kamuból. És akkor na hát itt van a Bence, és most ő is egy ilyen kis új kis feature, és akkor na akkor mit szólnátok? Igen. Hogyha most csak ott így összejönnétek, és majd egy pár hónap múlva szaktudok, csak legyen belőle hír, meg mit tudom én. Igen. Akkor most már értem, mert hogy annyival okosabb van. Igen, megkértek, és hogy ennyire jó volt. Egyébként tényleg, emlékszem, ültünk egy megbeszélésre. Most értettem meg a ti kapcsolatotokat. A vivások, a sajtós, és ültünk volt, hogy na, és akkor el tudjátok-e képzelni ezt? Igen, és akkor így még emlékszem, igen. Hogy olyan is volt, hogy így imitáltunk ilyen telefonhívást, hogy felhívnak, mit fogsz mondani. Tehát eljátszottak velünk, de igen. Micsoda, erre nem emlékszem. Igen, de én viszont tisztán nem akarok neveket mondani, és felhívtak, és akkor, hogy szereled le az újságírót, ha ez a téma van, és akkor, hogy hát, hogy most sajnos nem tudok beszélni, mert vezetek. Nem jó, mert vezet, és akkor azt fogják lehozni, hogy vezetés közben telefonálsz. Olyan szorongásokat raktak belénk, hogy így tényleg az volt, hogy elmentünk bulizni, vagy bármire, hogy így folyton azt néztem, hogy úristen néznek, vagy most mibe fognak belekötni, vagy tehát is 21-22 éves fiatalokról beszélünk, tehát hogy... De hogy alakult ezt mesélj tovább, mert biztos jobban emlékszel, hogy utána meg elkezdtünk csak alapból randizgatni. Igen. Tehát, hogy alapvetően ez így kialakult köztünk, vagyis hogy te így tudtad, de... Én komoly pénzeket kaptam. Téged a Viva fizetem, nem? Fruzsi, könyörgöm, még 2 hónapot bír ki, annyira jó bennek a dolgot. Fruzsinak felépült a háza, de jó volt. Azért kérdezted, hogy honnan van nekem ennyi pénzem. Hát akkor... Igen, és akkor mi így elkezdtünk ismerkedni, és akkor így szimpatizáltunk. De egyébként tény is valahogy, például, amit Kristóf mondott, nekem is az volt, hogy ugye én alapvetően kamerák előtt én sosem voltam egy ilyen extra extrovertált személyiség, és mindig azt várták, hogy poénkodjál, legyél olyan is. És emlékszem, hogy olyan dolgokat erőltettek rám, hogy pont most gondolkoztam, hogy én ezután az ilyen nagyon intenzív médiás időszakom után, tehát bennem annyi szorongás lett, és annyi frusztráció, hogy nekem hosszasan pszichológushoz kellett járnom ezután. Az a legjobb, hogy tudsz már róla beszélni egyébként. Igen, az simán. Tehát, hogy emlékszem, hogy téged mennyire megviselt, vagy
téged is. Nagyon, igen. Nagyon. Hát mert elve én egy érzékenyebb típus vagyok, de velem azért nagyon, tehát hogy én, velem olyanok voltak, képzeljük, hogy elmentem egy koncertre Szerbiába, és meg akartak verni. Ne. És ketten biztonsági őrök vittek ki, és jöttek nekem ilyen meglett férfiak, és ordibált. Nem tudom az indokot, fogalmam sincs. Úgy mentem el a határba pisilni, hogy az aki vitt minket, egy félcsővel állt mellettem, hogy most akkor itt mi lesz ennek a vége, meg fenyegettek össze-vissza, meg minden, úgyhogy tehát nekem nagyon sok mindent helyre kellett tennem a fejemben ezzel kapcsolatban, hogy itt azért még történtek, mert hát azért egy ez annyira meglepő, mert te ráadásul még csak nem is vagy egy ilyen, meg nem is voltál soha egy ilyen megosztó típusú nem. művész, tehát kimondottan szerethető. Aki a tévében szerepel, ráadásul ugye a Csillagszületékben szerepelt, aki ilyen műsorban szerepel, az mindig valamilyen szinten megosztó, mert akkor szerintem ezeket a műsorokat még sokkal többen nézték, tehát annyira szem előtt volt mindenki, hogy rögtön kapta a hideget, meleget. Ez tényleg így volt, igen, de hogy szerintem én a személyiségemből kiindulva tényleg nem vagyok egy ilyen annyira impulzív ember, hogy így ennyire durván kiváltsak ilyen utálatot az emberekből. Úgyhogy hát is mégis. És még te is. És még én is. Ilyen durva. Valószínűleg az irítség az, ami nagyon sok embert agresszívvá tesz az ismert arcokkal szemben. Tehát szerintem sokszor nem is arról szól, hogy mit csinálunk, vagy mit nem csinálunk, hanem hogy mi nekünk elképzelnek, ahogy az előbb a játékot játszottuk, hogy elképzeljük egymás életét. Képzeljétek el, hogy az emberek, akik olvasnak róla, meg látnak minket, miket képzelnek el rólunk. Azt hiszik, hogy színarany, WC-papírt használunk. Tényleg az a baj, hogy ez az egész hírnév történet, ez tényleg bármennyire klisének hangzik, ez tényleg olyan, mint a drog, hogy kapjuk, és minél több van belőle, annál többet akarunk, igen. És közben sehova se, tehát ha az ember ránéz mondjuk egy, mit tudom én, Jennifer Anistonra, vagy Jennifer Lopezre, vagy Madonnára, vagy akár Michael Jacksonra, teljesen mindegy, hogy ki mit tett le az asztalra. Az emberek 90%-a egyrészt azt fogja mondani, hogy mik azok a dolgok, amik nem okék az emberekkel kapcsolatban. Másrészt pedig nem fogják tudni azt, hogy miket tettek le az asztalra konkrétan. Tehát egy Madonnára is azt mondják, hogy persze a Like a Virgin óta nem volt egy slágere, de valószínűleg ezt azok mondják, akik igazából nem tudják, hogy Madonna mit csinál ebben a pillanatban. Kikötöttünk Madonnának. Ugye, mindig ott kötünk. Tehát, hogyha az a célunk, hogy mindig mindenki elismerje azt, amit csinálunk, és mindenki tudjon róla, akkor kizárólag boldogtalanság és csalódottság várhat ránk. Persze, hogy. Igen. De mennyit tanultunk ebből az egészből? Nagyon sokat. Egyébként nekem is nagyon sok ilyen mély, nem is tudom, nem sebnek nevezem ezt, hanem azért vannak dolgok, amit nálam is nagyon mélyre mentek. Mm. És nekem is volt egy pont egyébként, amikor azt éreztem, és ez egyébként csak pár éve volt, hogy úristen, én itt vagyok, a lelkem meg valahol teljesen máshol van, amiről beszéltél, hogy annyira könnyen bele lehet ragadni ebbe a külső image-be, hogyha egyszerűen a nyilvánosság előtt éled az életedet, és egyszerűen átveszi az irányítást, az életet felett. Jó, meg azért meg kell jegyezni, ennél a vivás dolognál meg kell jegyezni, hogy olyan szintű ilyen tini rajongás volt, amit tényleg a filmekben látni igen. csak. Tehát, hogy az ilyen nagyon durva nyomás volt, hogy tényleg ilyen húszasával szaladtak igen. utána a nők, meg nem tudom. Hát akárhányszor beléptünk a Viva épületbe, tucatjával álltak kint a igen. gyerekek. Autogramokat kellett, fotókkal. Tényleg az a klasszikus formában vett igen. durva rajongás. Annyi van ebben a Vivában szerintem, hogy erről kell külön adást csinálnunk, amikor szerintem összejövünk, akár csinálunk egy ilyen régi nosztalgia interaktívot, wow. forgatnánk hozzá megállót. Adél, hogy fog örülni, hogy sárgára kell festeni. Nem a díszlet marad, de tényleg mondjuk az évad utolsó egy vagy két epizódja lehetne ilyen tipik Viva nosztalgia. Behozhatnánk az összes képünket, videónkat, rengeteg videóm van nekem abból az időszakból, még ilyen Nokiákkal készítettem, ilyen megálló forgatásokon olyanokat, amikor tényleg a biszti őrök menekítenek bennünket, amikor megálló forgatáson több ezer ember van, és igen. együtt ordibálnak, mert nagyon sok videó van, erekéim vannak abból az időből, szerintem megvan még, szerintem vannak ilyen
premier, pláne adásmenetek, vagy nem is tudom, tehát, de csomó, én nagyon sok ilyen dolgot eltettem, újságcikkeim vannak még abból az időből, ezeket mind előkotorhatnánk, és akkor ezeket behozhatnánk, meghívhatnánk néhány vendéget, akár a régi arcokat, hát eljön a Balázs, akár a Lilu, akik régen is vivások voltak, hát vagy simán, olyan emberek, meg... akik abban az időben emblematikus arcok voltak, mint nem tudom, egy Márk, egy SP, ha éppen, nem tudom, hogy tudom, hogy most nem lesz szokott zseni lenne, nyilatkozni, de hogy tudod, egy ilyen jó kis nosztalgiadást csinálni. Márk, úristen. Tényleg a... Igen. Mark. Zentai. Tényleg, Mark. Mark? De így hívtam, nem hívtam. Mark. Na, tényleg csinálunk egy ilyen adást. Na, van kedvetek egyet játszani így a végére? Domi? A játék nagyon egyszerű. Igen, Domi, van kedvet játszani? Igen. A játék nagyon egyszerű, beszédet kell tartani a mindenkinek, azzal megfűszerezve, hogy bedobtunk ide szavakat, mindenki felírt cetlire szavakat, ezeket ide bedobtuk, mindenki húz mondjuk minden három szót, és akkor azt be kell építeni a beszédébe. Zsuzsi kezdi. Azt mondom, kössünk ki egy szabályt, hogy egyet igen. legalább lehessen passzolni egyet a Bence lehet. Miatt csak, jó. Hogyha ő nem tudja, hogy mi az passz, a szó, akkor... Egyet lehet passzolni. Nem. De nem lehet passzolni. Jó. De ne én kezdjem már. Jó, kezdje, Kristóf, ő ebben a legjobb. Na, amúgy ő ebben a legjobb. Kristóf a legjobb, de ebben, hogy kezdje. Akkor egy perc alatt mondjuk hármat, negyet. Hármat szedjél ki akkor. Dobjunk fel egy témát. Jó, tehát akkor adjatok témát. Jó. Mondjuk a Kristóf Kazasztánba megy tankolni. Lerobban az autója. Lerobbant az autód, az autómentőt hívod, és neki el kell mondanod, hogy mi történt veled, hogy lerobbantál az út szélén, az autópályán állsz. Az első az a láthatósági mellény. Igen. A másik kézifékes rendőrkanyar. Ne. A harmadik pedig vesetranszplantáció. Ne. Szavazzunk, hogy ezeket a szavakat ki dobta be a közösbe. Ki szavazott Tomira? Úgycsak kettő én voltam. Na jó, mehet akkor. Te legyél már a kazakh ilyen. Nagyon sok idő megy, kezdjük. Ügyfélszolgálaton. Haló? Haló? Jó napot kívánok, Steiner Krisnó vagyok. Haló, Suli, all English, all English. I am making this phone call because az a helyzet, hogy... Vissza tud hívni, holnap 8-kor nyitunk. Lerobbantam a semmi közepén, és... Ezért nem mond nekem semmit a semmi közepén, az sok helyen lehet. Hol van? Mit lát? Van itt a közelben egy óriási kanyar, egy kézifékes rendőr kanyar van barra. Itt igen, azt nem tudom, melyikre egy láthatósági mellényt, hogyha erre hajt, akkor jól látható legyek. Egyre rosszabbul hallom! Gyorsan, gyorsan! Sérülés van-e? Van sérülés, igen. Egész jól vagyok, de egy vesetranszplantáció azért el kellene, hogy az sikerülne abszolválni, akkor itt megvárnám a őket, jó? Jó, akkor itt várom láthatósági mellénnyel, a kézifékes rendőrkanyar, a vesém egy kicsit kint van a testemen kívül. Tárek érkezik nem sokára. Jó, jó. Nagy kék busszal. Szép veséje van, jó lesz nekem? Nagyon jó lesz. Jó, várom nagyon. Köszönöm. Yeah. Ki érkezik, ne haragudj. Tarek. Lehet, hogy csak ti húztok, én meg mindig csak a telefonáló vagyok. Nem, azt a Tomi általánálja olyankor. Jó, oké, na akkor. Szegény azt hiszi, hogy rászálltam, pedig nem igaz, csak ő ül ilyen közel hozzám. Jó, akkor ki a következő, Fruzsi? Nem, szóval én, ne. De. Leszek én, akkor túl legyünk rajta. Ne a gyűrötteket vedd ki, hanem azokat, amiket én raktam be. Vegyesem. Veszek vegyesem. Jó, a helyzet az, hogy sürgősen kórházba kell menned. Ezzel a három cetlivel. Sürgősen kórházba kell mennem. Kit hívok? Valaki lejje mindig telefonálás, nem? Hogy akkor... Igen. Tehát igen. Akkor telefonálok, sürgősen kórházba kell mennem. Elég a kórházfőnök. Okay. Az egyik szó az ukrán lóhormon. Lóhormon. Akkor... Ez is én voltam. Nem mondod. Akkor a borztakony. Jó estét kívánok, mentőszolgálat. És a... Ne, Zambó Jimmy. Jó estét kívánok, mentőszolgálat.
Jó napot kívánok, nagyon nagy baj van, nem tudom, hogy tud-e nekem segíteni. Ukrán lóhormona lenne azonnal szükségem. Van-e önöknél ilyen? Hát az csak a tatabányai központunkban van. Át tudják esetleg hozni, nem akarok tényleg kérkedni, de én Zambó Jimmy rokona vagyok. Nem tudom, hogy ez segít-e ebben a helyzetben. Elnézést, a kollégám be van rúgva, mondja inkább nekem az információt. Nem mondja, hogy aluszik. Jó napot kívánok, örülök, hogy átvette a kagylót, a kollégája kicsit szórakozott volt. Tudná nekem segíteni, azért telefonálok, mert ugrán lóhormona lenne szükségünk. Az most pont nincs nálunk, mert megváltozott a behozatali forrás, és sajnos el kell menni a lovardával. Ó, bocsánat, elnézést, csak egy borsztakony. Mi volt ez, borsztakony? Úristen, pillanat, elnézést. Igen, mondja tovább, figyelek. Borsztakony van, ez igen, nem lesz jó? Nem, csak egy bor szerintem egy kicsit a taknyát rám fújta, de már itt vagyok, hallom újra a szobát. Ez nagyon egészséges. Mit várom, az enyém volt. Borsztakony, az én voltam. Yeah. Nagyon jó volt. Ruzsi, te jössz. Én jövök. Legyen az, hogy vissza kell vinned valamit a boltba, amit vettél, de nem működik. Mi a három szó? A három szó a lábgomba, a szédítő bűzerdő és a lurko. Oké. Okay. Jó napot! Nevetni jött maga... ide, vagy van esetleg valami konkrétum is? Csak mert nagyon hosszú a sor, hogyha hátrafordul, látja valószínűleg. Hagy bánom. Örülök, hogy jó kedve van, csak esetleg tudná. Na, jó, következő akkor elnézést, asszony, mert nincs időnk. Nem, térjünk a lényegre, asszonyom vagy uram, pontosan most nem tudom, hogy... Sértegethetjük egymást. Szóval az a helyzet, hogy megvásároltam önöktől ezt a készüléket, amit itt most lát, és... hát otthon a lurkó bekapcsolta, és nem csak, hogy nem bocsát ki magából finom illatot, de hogy konkrétan szédítő bűzerdő kerekedett a szobában. Meg biztosan tudja ezt magyarázni? Biztosan nálunk vásárolta ezt? Egészen pontosan maguknál vásároltam, tegnap előtt pont a lábgomba kezelésre jöttem. És bementem Hölgyem, a patikába. Őszintén, mint arra nekem szükségem lenne. Bementem a patikába, itt megvettem a számla. A számla sajnos viszont nincs meg, de nézzék vissza a... Margit, itt a lábgombás, gyere egy kicsit, nincs el a számla! Jó, de már mind a három benne volt, nem? Tomi? Na. Hisztérikus döbbenet. Igen. Ez is én vagyok. Nem, olyan. Mert egy-egy szavakat írtunk, te meg ilyen szókapcsolatokat, de ilyen érdekes. Rocska. De ez jó. Rocska. Na, az én voltam. Rocska? Mi az Isten az a rocska? Rocska? Nem vágod a rocskát? A küküllőt se vágom. Na, minden jó. Pedig akkor... ezt az előbb megmondtam neki. De ne segíts neki! De megmondtam neki. Oké, de most azért ne jó, segíts okay. neki. Jó, mi legyen a szitu? Elvitted a... buszon beszélget valakivel. Aha, buszon beszélget okay. valakivel, az jó? Yeah. Jó napot kívánok, örülök, hogy újra látom. Jó így menni Budára. Jaj, imádom Budát. Olyan múltkor... jó kinézni az ablakon. Suhan a táj. Hát múltkor nyomkodta a telóját a Tata. Hisztérikus döbbenet volt rajtam. Nem bírtam már magammal. Aj, miért telefonozik? Mindig közben? A telefonozók. És mindig. Akkor végre a Karigerinek jött a buszjáv, azt a küküllő megjött a biciklibe. És akkor... és biztos küküllő voltad? Nem lehet, hogy küllő? És akkor kiderült végre, hogy az összes autóról, hogy ez a szarócska. és rájöttünk, hogy a közösségi közlekedés az valójában menő. Szerintem ez így volt kerek. De várj, mind a hármat bele, igen, mi volt? Rocska, küküllő, igen. Igen, és a hisztérikus döbbenet. Na, hát mik voltak a szavak? Küküllő, az egy román folyó egyébként. Nem vágtad? Hát minden bicikliben van nincsen. Egy román folyó. Nem vágtad? Viszonylag keveset szoktam foglalkozni román folyó. A igen? rocska, az meg, ha jól tudom, akkor ilyen vödörszerű valami. Igen. Amiben lehet gyűjteni, nem tudom, rákot, halat. Volt nálunk egy gondüző nevű hely Fehérváron, az volt olyan, hogy így
ami a szivacsból még kijött, így a piából, azt így meg lehetett venni 100 forintért. És nekem ez olyan. Melyik rész? Az a rocska? Azt tudod, hogy elképzelni, hogy azt rocskának hívják? Nem volt, de úgy nézett ki Fejérváron az a hely, hogy egy disznó volt a kocsma mellett, és tényleg ott mindent meg lehetett inni. Nagyon olcsón, és nagyon kockázatosan. Annyira szürreális történt, hogy nem tudom, hogy így, de nem tudsz reagálni, hogy ha a swinger szomorú, akkor ez mi? Vagy mi nem swinger, hol voltál? Striptease club. Hogyha ezek voltak a Tomi alapjai, akkor igen, miért csodálkozunk a mostani? Hogy most hol tart, nem? Igen. Tehát amikor a fehérvári kocsmában még bekapogott, hogy elnézést, egy százasért a szivacból megkapadnám a maradékot. 150 forintból bebasztál. Igen. Készültünk, képzeljétek el, egy nem mindennapi feldolgozással, méghozzá Paulinával csináltunk egy dalt, egészen pontosan az ő dalát egy kicsit újra gondoltuk. Paulina egy X-faktoros énekesnő, aki most jutott be egyébként az élősóba, és van egy nagyon menő dala, Ajándék az a címe, ott van a trendingben most már nem tudom, 2-3 hete, nem tudom, másfél milliós nézettség volt, mikor utoljára láttam, szerintem tök jó kis dalocska, és csináltunk egy egyedi feldolgozást, úgyhogy ezt most megnézzük, én ezt nagyon szeretem, figyeljetek! Illatoddal, este két karoddal, minden nap egy fokkal jobban. Szótlanul van, hogy csak nézlek, azt hiszem, így áll az ész meg, ugyanakkor dobban. Neked jár, nem csak félkészen, széltében, jár teljes hosszában, kottában, jár a dal, ami érted szól, sorszám, díszpáholyban van a helyed, sőt, mi több az egész termet, és mellé minden percet megkapod, és ülök veled. Minden egyes szavad belém issza magát, tőled énekli az ember így a dalát. Tekinteteddel ölni tudnám, mégsem teszed, csak elveszed, hát én is elveszem az eszed. Szép ajándék, nem is kívánnék én már mást. De tetszel, illesz is hozzám, neked már nincsen sorszám, díszbáholyban van a helyed. Sőt, mi több az egész termet, és mellé minden percet megkapod, és ülök veled. Minden egyes szabad belém issza magát, tőled énekli az ember így a dalát. Tekinteteddel ölni tudnám, mégsem teszed, csak elveszed, hát én is elveszem az eszed. Szép ajándék, nem is kívánnék én már mást. Szép ajándék, nem is kívánnék én már mást. Yeah! Bravo, zseniális! Jó, jó, ilyen jót még nem láttam. Tomi, nagyon köszönöm. A gól király óta ilyet nem láttam. Köszönöm nektek, hogy itt voltatok. Tominak azt, hogy nem aludt el. Igen, Tominak, hogy nem aludt el, és remélem, hogy még jöttök tényleg. Annyira jól éreztem magam veletek. Imádom, ahogy meséld a történeteidet, órákig tudnám hallani. Amúgy tényleg, tényleg. Én is, teljesen belefeledkezem. Igen. Az a baj, Kristóf, ez tényleg ilyen elvarázsoló, tudod, hogy így, mint egy regényt így de olvasod. Tényleg. Hát gyertek ki Görögországba, és majd heverünk a parton, és isszuk a görög bort, és olívaolajba tunkoljuk a kenyeret, és mesélünk. Fokhagymával. Sok fokhagymával. Igen. Egy fokhagyma edzőtábor tartunk neked. Okay. Ti pedig írjátok meg, hogy ha megcsináljuk ezt a vivás adást, akkor kiket hívjunk meg, kik azok a régi arcok,
akikre még emlékeztek, akikért annó akár rajongtatok, akiket szívesen látnátok, akik esetleg már eltűntek mára, de tök lenne egyet meg beszélgetni velük. Élmények, élmények. Igen, tényleg, sok élmény, hogy nyilván a mi generációnk valószínűleg a Viván nőtt fel, és, vagy az utánunk levő generáció tudod, talán. Tudod, kéne még egy te vagy a rendezőt, te vagy a rendezőt megcsinálni, hogy ki, hol, mit, kivel. Igen. Ez is egy klasszikus, ilyen Viva bejátszó volt annó. Igen. Ezeket leforgathatjuk addig. Tényleg csinálni fogunk akkor egy ilyen Viva nosztalgia adást, és forgatunk addig megállót. És azon, és hogy kik azok a eltűnt előadó művészek, akik annó a Viván ilyen óriási hasítottak, és talán elő tudjuk keresni. De ezért mondom, hogy olyan arcok, akik esetleg már tökre eltűntek, és hogy jól lenne velük egyet beszélgetni. Én Cukival akarok találkozni. Emlékeztek Cukira? Ki volt Cuki? Nem volt Viván. Cuki vagy YouTube-os. Ja, tényleg. De azért a Viván, én nagyon felkaroltam. Nem ment a Viván a Cuki. De több interaktívba behoztam, én nagyon támogattam a karrierét, és nézd meg. Mert annyira cuki vagy. Jó, okés. Egy pillanat még, hogyha esetleg még lehetne egy pár szót ejteni az Insta követőim számára. No! Vagy képzeljétek el, hogy már a 6000-et is átléptem. Oh, bravo, bravo! Holatáps! Bravo, ugye, nagyon gratulálunk. Szeretném, hogyha presszionálnátok a követőiteket, hogy a következő határ a 10 000. Úgyhogy a 10 000-nél elgondolkozom, hogy... Na, hát valamit csinálsz? Igen, ez konkrétan ez a teletomba volt, nem? Hogy akkor ha elérjük a 10 000-et, akkor valamit csinálunk. Tényleg, hát találj ki valamit. Ha valamit bevállalsz, akkor... Tényleg, mit csinálsz 10 000-nél? Hát most így nem tudom. Egyébként csak mondom, hogy rólad van egy nagyon kompromitáló felvételem. Hűha. Nekem is róla. És igazából csak elfelejtettem, pedig most meg akartam neked mutatni. Jézusom! A legközelebb, ha jössz, akkor addigra bekészülök vele. De csak akkor, hogyha megengedett, hogy megmutassam az embereknek. Hát, de hát honnan tudom, hogy... Neked elmondom majd, hogy micsoda. Jó, oké, rendben. Jó, de akkor viszont nekem is van egy találtam, amikor kértél, hogy keressek ezek között a régi emlékek között, és nagyon-nagyon vicces, úgyhogy majd akkor dílelünk. Jó, hogy mit lehet megmutatni, és mit nem. Mi meg addig csinálunk egymásról valami kompromitáló felvételt, a legközelebbi striptease klub látogatás. Így van. MTV, IMA, After-en. Na jó van, köszi nektek. Szevasztok, köszönjük bennünket, szevasztok. Köszönjük.